Sziasztok! Én Martin vagyok, és ti most éppen az első videómat nézitek. A következő pár percben szeretném ismertetni, hogy miért is hoztam létre ezt a csatornát, és az elkövetkezendő időszakban milyen témákkal fogok nektek kedveskedni. Tudom, rengeteg vlog árasztja el az internetet, én mégis úgy gondolom, hogy tudok majd valami újat mutatni nektek. Na de nézzük is, hogy milyen témákkal fogok igazából foglalkozni. Nyelvtanulás és annak fontossága. Helyes táplálkozás. Edzés. Önismeret és motiváció. A legújabb trendek. És esetleg olyan témák is, amivel úgy gondoljátok, hogy érdemes lenne foglalkoznom. Amint láthatjátok, mögöttem folyik valami. Ez igazából a Rajna, hiszen én itt vagyok most a német-svájci határon, itt dolgozok most egy hónapot, a Kelletiből mentem Münchenbe először is. Megérkeztem, és most fogadjátok nagy szeretettel az első epizódot. Megérkeztem Münchenbe, ahol 3 jó barátom fogadott, Timon, André és Janik. Hoztak nekem spécit, ami a kólának meg a fantának a keverék, egyébként egy marha jó dolog. Ezután elmentünk egy étterembe, ahol Timon erősködött, hogy ne schnitzelt tegyek, hanem knödelt, valami disznóhússal. Szörnyű volt. Azt azért elmondanám, hogy nekem alapban ilyen furcsa ízlésem van, és elég válogatós vagyok kaják terén, de ez tényleg rossz volt. A kötelező kis sörözés után úgy döntöttünk, hogy akkor lerakom a cuccomat Timonhoz és Janikhoz, akik képzeljétek, hogy 600 eurót fizetnek fejenként a lakásukért. Na most, hogyha már itt vagyunk a pénznél, akkor egy kicsit én ebbe belemennék, hogy mire is költöttem ebben a 2 napban. Ugye először is vettem tömegközlekedéssel járkáltam ugye a városban, és vettem egy jegyet 6,40 euró amit majd ide kiírok, hogy pontosan mennyi forintban, ilyen 2020 forint körül lehet egyébként. Mire költöttem még? Igen, alkohol. 2 napot eltöltöttem Münchenben, bocsánat, néha muszáj. Vettünk sört, ami szintén brutális drága volt, de amit itt kiemelnék, az a koktél. 14 euró egy koktélért. Nem normális. Gondoljatok bele, hogy Budapesten vannak olyan helyek, ahol 890 forintért iszol 2 koktélt. Wahnsinn, ge? A vonatjegyek, ez tök érdekes, hogy mindenképpen online érdemes megvenni, tehát hogyha Németországba utazgattok, vagy ide utaztok Németországba, mindenképpen nézzétek meg a Deutsche Bahnnak a honlapját, ez a dbahn.de, tök hasznos egyébként, mert sokkal olcsóbban meg tudtok venni mindent, tehát én csak azzal spóroltam 10 eurót, hogy ezt online vettem meg, úgyhogy szerintem ezt mindenképp érdemes kipróbálnotok. Elég a pénzből, szóval Timon és Janik mindketten a Technische Universitätre járnak, és mondták, hogy hát menjek be megnézni, hogy milyen ott egy óra. Egyébként tök kíváncsi voltam, hogy az LT-hez képest, vagy a budapesti egyetemekhez, vagy akár az egész magyarországi egyetemekhez képest miben más egy német egyetem. Hát, nem sokban. Vannak persze negatív dolgok is, meglátogattam egy WC-t, kíváncsi voltam, hogy milyen annak az állapota, viszont tettem nagyon-nagyon durván jó felfedezéseket. Képzeljétek, hogy ahogy kimentem, volt egy lift, és akkor az 5. emeletről, ahogy kiléptem a liftből, azt láttam, hogy úristen, egy tetőtéri kávézóban vagyok. Tehát brutál jól nézett ki, be lehetett látni egész Münchent, ez egy hatalmas ötlet egyébként. Én ezt hiányolom az LT-ről, majd biztos lesz ilyen is. Hogy is indult nekem ez az egész, hogy én itt vagyok Németországban, német barátaim vannak, meg egyáltalán mit keresek itt? A Rajna partján. 2011-et írtunk, és képzeljétek, hogy én nagyon besokaltam, úgy voltam vele, hogy nekem igenis külföldön kell dolgoznom. Internet, nem tudom éppen miket ütöttem be, akkor keresgettem, hogy milyen munkák vannak Németországban, majd megtaláltam egy babysitteres oldalt. Igazából óperkedés. Mi a különbség? Babysitter az ugye az amerikai filmekből láthatjuk, hogy nem a családnak a része, nem is feltétlen alszik ott, hogyha nem éjjel vigyáz a gyerekre. Az óper viszont a családnak a része lesz, kap egy kis taschengeldet, ugye ezt így hívják inkább, hogy zseppénz, nem fizetés, mert én akkoriban, tehát 5 évvel ezelőtt 260 eurót kaptam havonta, ez nevetséges, ugye, hogyha már ebbe belegondolunk, így, hogy én már 24 éves vagyok, de akkoriban nekem ez rengeteg pénz volt, és tényleg nagyon sokat jelentett, szóval én hiszem, hogy így elindulni nagyon-nagyon jó ötlet. Ez az openworld.de, vagy openworld.com, mert ugye most már ez szerintem
megváltozott ennek az oldalnak a címe, de ide fogom írni nektek, és akkor látni fogjátok, és tudtok regisztrálni. Föltöltöttem angolul, németül az önéletrajzomat, jó kis képeket, kérdezzetek nyugodtan kommentbe, hogy az önéletrajzot hogyan írjátok meg, motivációs levelet hogyan írjátok meg, segítek, nagyon-nagyon szívesen adok tippeket. Elküldtem, majd a szülinapomon rám írt egy család, hogy tök szimpatikus vagyok nekik, és ki kellene mennem május 30-ai kezdéssel. Na képzeljétek, hogy nekem május 28-án TELC nyelvvizsgám volt Győrben. Aznap volt ugye az utazásom is, úgyhogy hát mit csináltam? Fogtam a hatalmas bőröndömet, húztam végig Győrnek az utcáin, és lenyelvvizsgáztam. Felszálltam a buszra, leszálltam Stuttgartba, a család ott volt, amúgy ez nagyon rizikós, tehát előtte győződj meg mindenképp arról, hogy ez nem egy kamu család. Ott várt rám a család, és lényegében 1-2 hét alatt befogadtak tényleg, mintha évek óta ismertük volna egymást. Úgyhogy nagyon-nagyon jól sikerült ez nekem, hál' Istennek. Tök jól éreztem magam igazából, megtanultam bánni ezzel az egész helyzettel, hogy nekem vigyáznom kell, hogy egy életért vagyok felelős. És 5 éves volt egyébként ez a kisfiú, Jakobnak hívták, nagyon-nagyon cuki kis vörös, tipikus kis német gyerek volt. Olyan volt igazából, mintha az öcsém lett volna, én meg a bátyja, úgyhogy tényleg tök jól alakult ez az egész. Na de képzeljétek, hogy engem azért elfogott itt az az érzés, hogy úristen, hát ez egy 5 éves fiú, én meg itt vagyok 19, és nekem barátokra van szükségem. Az óvodában ugye a Jakobnak volt egy csomó kis barátja, és az egyik fiúnak az anyukája énektanárként dolgozott a helyi gimnáziumban, és hát akkor úgy döntöttünk, hogy miért is ne, egyik reggel bevisz engem. Beültem, képzeljétek, egy énekórára, és úgy mindenki nézett, hogy egy magyar fiú mit keresi? Hát mondtam, fogtam magam, ich bin der Martin, ich bin aus Ungarn, Budapest, és akkor itt voltam, 3 hónapot eltöltöttem, szimpatikus volt nekik az, hogy ilyen nyitott voltam a világra, és képzeljétek, meghívtak az első bulira, hát az nagyon durva volt. Ott igazából tényleg megalapoztam azt az egészet, amiért most is itt állok, itt 2016. július 20-án. Igazából hétvégén tök szabad voltam, úgy voltam vele, hogy miért ne dolgozhatnék még valamit, és elmentem egy étteremben, megkérdeztem, hogy nem állhatnék-e be ide pincérnek, németül igazából tudok, ha kellek, ha nem, most mit veszíthettem? 533 eurót kaptam, képzeljétek, csak borravalónak, tringelnek, hihetetlen, és még mellette ugye a fizetésem, plusz még mellette az Opel fizetés. Pincérkedtem 3 nyaran keresztül, utána pedig kertész voltam egy nyáron, és utána pedig, ahogy most itt vagyok, egy gyógyszergyárban dolgozom, abból a kis 260 eurós havi fizetésből most ott tartok, hogy $500 000 keresek 4 hét alatt. Természetesen hazamegyek, meg ez csak ilyen nyári munka, mert egyébként hozzáteszem, nagyon-nagyon-nagyon hiányzik már most Budapest. De mit is akarok én ebből az egészből kihozni? Legyél nyitott, őszinte, tényleg mosolygós, közvetlen, akarj barátkozni, mert a világ kitárul előtted, meg ha beszélsz nyelveket. Úgyhogy a következő epizódban mindenképpen fogok még tanácsokat adni neked. Nagyon-nagyon örülök, hogy végignéztél, lájkolj engem Facebookon, iratkozz fel a YouTube csatornára. Tudod, ezek a szokásos dolgok, amit igazából minden vlogger elmond. Nem állok be a sorba, de kicsit mégis. Na mindegy. Sziasztok! Egy légy éppen egyébként ott a lencsénél szórakozik, úgyhogy álljál már le. Mindenki mosolyog itt egyébként, szóval tök jó fejek az emberek. Nem tudom, kicsit ilyen várját? Valaki nagyon jól el van a vizem. És tök érdekes, hogy egyébként ez egy bicikliút és senki nem jár erre. Én itt szoktam futni, na mindegy.